Örömmel köszöntünk a Cryptex webinárján. Ez egy tájékoztató videó, amelynek célja, hogy megismertessünk egy nem mindennapi lehetőséggel. A videóban elhangzottak nem minősülnek befektetési tanácsadásnak. A Cryptex egy olyan befektetési platform, ami mindenki számára elérhető, mivel tényleg minimális a befektetés, ekképpen minimális a kockázat is, ami 2017 óta működik. A Cryptex a jövő befektetése, milliókat kapsz a kezdéshez, hogy kamatozzon neked, bárhol máshol csak a saját pénzeddel tudsz befektetni, itt milliókat kapsz kezdőtőkének, csak kérdés megadatik. Ez a bemutató csak a Cryptex élő szabályainak megfelelően érvényes. Minden tagunk elfogadja és elfogadottnak tekinti a felelősség elhárítási nyilatkozatot, ami elolvasható még regisztráció előtt. Felelősség elhárítási nyilatkozat. Mindannyian, akik a Cryptex internetes ajánlatában részt veszünk, valamennyien önálló döntéshozásra képes magánszemélyek vagyunk. Se nyilatkozatainkkal, se reakcióinkkal, se véleményünkkel nem kívánunk senkit pénzügyi vagy egyéb döntéseiben befolyásolni és vagy rávenni olyan dolgokra, amik neki kárt okoznak. Ha valamilyen okból kifolyólag anyagi, erkölcsi, etikai vagy egyéb kár ér téged, vagy valakit, abban az esetben nem vállaljuk annak semmilyen formában ránk testált, hárított, kényszerített felelősségét. Mindazonáltal reméljük, hogy közös és vagy önálló tevékenységünk számodra nagy és jövedelmező üzletet és komoly hasznot eredményez. Semmilyen pénzügyi tanácsadást nem adunk, privát véleményeinket a szólásszabadság jogán tesszük. Ezt a nyilatkozatot minden Cryptexhez regisztrált tagunk elfogadottnak tekinti és ennek figyelembevételével gondolkodik, kommunikál, dönt, cselekszik barátsággal, Cryptex független ajánlók csapata. Ehhez a rendszerhez nem szükséges, hogy legyen tudásod a kriptovaluta felől, mivel szakemberek dolgoznak a háttérben, így hát neked csak annyi a dolgod, hogy igényelj egy vagy akár több szerződést és nyugodtan dőlj hátra a fotelben. Viszont ha mégis úgy döntesz, hogy csapatot építenél, akkor a Cryptex megjutalmaz igazán bőkezűen. A Cryptex ajánlata a következő. Cryptexnél mi biztosítjuk a pénzt, mi fektetünk be neked, mi kamatoztatjuk digitálisan a pénzt. Igen, a Cryptexnél a pénzt biztosítják, befektetik érted és digitálisan kamatoztatják azt. Ez azt jelenti, hogy a Cryptex vállalja a kockázatot és fekteti be a pénzt, amit a crypto-staking által generált hozamokkal kamatoztatnak digitálisan. Így te, mint résztvevő, részesülsz a generált nyereségből, anélkül, hogy a befektetett tőkét vissza kellene fizetned. Ez egy olyan lehetőség, ahol a Cryptex vállalja a kockázatot és biztosítja a nyereséget a résztvevők számára, neked ezt az összeget nem kell visszafizetned, sőt a kamatból az összes felmerülő költséget a saját nyereségből kifizeti. A Cryptex pénzt kínál neked, amit most kaphatsz befektetésként. Csupán $100, amit BTC-ben kell befizetned, köthetsz egy teljesen anonim szerződést, amihez csak egy e-mail cím kell és egy jelszó. A befizetés után garantáljuk, hogy szerződés elindításához azonnal megkapod a számládra a kért összeget, és elkezd pénzt generálni neked. Mit akar egy szerződés? A szerződések 3, 5, illetve 7 évre szólnak, megkötve egy szerződést, azonnal kapsz egy kölcsönt, amit soha nem kell visszafizetned. A 3 éves szerződésre kapsz $30.240, ami 3 évig stakingel és a szerződés lejárata után megkapsz $36.000, amit kiutalhatsz saját pénztárcádra. Az 5 éves szerződésre kapsz $43.000, ami 5 évig stakingel és a szerződés lejárata után megkapsz $471.000, amit kiutalhatsz saját pénztárcádra. A 7 éves szerződésre kapsz $43.000, ami 7 évig stakingel és a szerződés lejárata után megkapsz $1.300.000, amit kiutalhatsz saját pénztárcádra. Van még egy olyan lehetőség, hogy ha $1000 veszel 10 darab szerződést, akkor a Cryptex megajándékoz még 5 szerződéssel, azaz úgymond 15 darab szerződést megvehet 10 darab szerződés árán. Fontos megjegyezni, hogy nem banki ajánlat, csak részt veszünk egy kriptostakingben. A Cryptex staking által működik, azaz kamatos kamat alapon működik. Mi is a staking? A staking egy olyan kriptovaluta fogalom,
amelyben a felhasználók bizonyos mennyiségű kriptovalutát tartanak egy adott blokklánc hálózaton, hogy részt vegyenek annak működésében és biztonságában. A staking során a résztvevők általában zárolják vagy rakják tétbe a kriptovalutát, ami segít fenntartani a hálózat biztonságát és hatékonyságát. Mi az a blokklánc? A blokklánc egy decentralizált adatbázis, amelyben az adatokat blokkokba szervezik, és ezeket a blokkokat egyetlen, folyamatosan növekvő láncba kapcsolják össze. Minden blokk tartalmaz egyedi információkat, például tranzakciókat vagy adatokat, és a blokkok összekapcsolása kriptográfiailag biztosított. A blokklánc lényeges tulajdonsága, hogy decentralizált. Ez azt jelenti, hogy nincs szükség központi ellenőrzésre vagy hatalomra a rendszer működtetéséhez. Ehelyett a blokklánc hálózata több résztvevőből áll, akik mindegyike hozzájárul a hálózat biztonságához és annak működéséhez. Honnan szerez a Cryptex pénzt? A Cryptex pénzt szerez azzal, hogy partnerkapcsolatot alakít ki ázsiai befektetési bankokkal, akik pontosan ismerik a kriptostaking stabil és jövedelmező iparágát, és ezért örömmel befektetnek a Cryptex walletbe. A Cryptex pénzt kínál számodra anélkül, hogy arra kellene törekedned, hogy másokat bevonja rendszerbe. Nincsenek kizárólagos elvárások, és nincs büntetés sem. Bárhová is fejleszted vállalkozásodat, ne hagyd ki ezt a lehetőséget. Ez a legegyszerűbb módja annak, hogy pénzt szerezz a Cryptex-től. Ha kéred, elhelyezzük a saját Cryptex számládra. Megvárod a lejáratot. Lejáratkor felveszed a hatalmas kamatot. Ez egy álomajánlat, rizikómentesen. A Cryptex a pénzét az ázsiai befektetési bankoktól szerezheti, akik elismerik, hogy a kriptovaluta staking stabil és jövedelmező iparág, és örömmel befektetnek a Cryptex walletbe. Miért van szükségünk rád, mint partnerekre? Egy fiat bank nem tud közvetlenül befektetni a kriptovaluta stakingbe, de támogathat egy olyan partnerrel, aki ebben az iparágban működik. A Cryptex nagyra értékelt partner az ázsiai nagy bankoknál, és több százezer taggal rendelkezik a partnerségben. A magánszámláink bizonyítják a Cryptex létezését, hitelességét és valós idejű működését. Szükségünk van rád, és neked is szükséged van ránk. Ez egy meglepő és nagyon vonzó ajánlatnak hangzik. Az azonnali több mint 10 millió forint felvétele, amit soha nem kell visszafizetni, és a kamatok teljes összegének megszerzése 3, 5 vagy 7 év múlva nagyon kísértő lehet. Az is nagy előny, hogy a Cryptex intézi az összes felmerült költséget, és hogy minden fizetés bitcoinnal történik. Miért bitcoinban? Mert ez egy új fizetési rendszer. Bank és adminisztrátor nélkül. Egy nyílt forráskódú alkalmazás. A Cryptex fő prioritása a biztonság. A kriptostaking automatikusan finanszírozza minden költséget, banki díjakat, és a biztosítót a napi nyereségből. A felhasználóknak nincs pénzügyi kötelezettségük. A Cryptex kezeli és irányít mindent. Hogyan működik a regisztráció? A videó leírásában megtalálható a weboldalam címe, illetve a regisztráció link. Hogyan történik a befizetés, illetve a kifizetés? A befizetés, illetve a kifizetés BTC-ben történik bármilyen kriptópénztárca által. Amennyiben szükséged van segítségre, a videó leírásban említett weboldalamon megtalálható az elérhetőségem, ott írhatsz nekem bátran bármely platformon. Összefoglaló. A Cryptex pénzt kínál a kezdetekhez. A Cryptex elvégzi a munkát. A Cryptex vállalja a kockázatot. Neked csak fel kell venned a profitot. Nincs szükség várakozásra, csatlakozz hozzánk még ma. A Cryptex-el való partnerkapcsolatunk 100%-os pénzt jelent minden résztvevőnek, neked is. Hívd fel a szponzorod és kösd meg az első vagy következő Cryptex szerződésedet most. Ez egy kiváló megtakarítási lehetőség. Havonta köthetsz új szerződést, de legfeljebb 50-et egy irodán belül. Egy szerződés díja megfelelő BTC fizetéssel lehetséges, ami 100 USA dollárnak felel meg. A videó leírásában megtalálhatod a weboldalam és a regisztráció linket.
Köszönöm, hogy megnézted a videót.